Kettes számszínűen 90 kilóval van színegyelő, tehát Krisztán versenyzője. Kongosloklan Uszatújon ellenfeleképpen, Kirgizisztán színeiben, Faruk Bulatulov. On tatami 4, in white for Tunisia, Mikhail Shekh-Ruhu, and in blue for Kazakhstan, Nazgul Maratova. Egyes számszínegen férfi 100 kilogrammal szőnyegben, Kína színeiben, Yuan Shaohong ellenfeleképpen, Magyarország színeiben, Zsigőr Szorihás! And on tatami 4, in white for Cuba, Ivan Silva Morales, in blue for Azerbaijan, Alyona Kubayev.